Sziasztok! Úton vagyok haza, most már vonaton Budapesten landoltam, és vonattal térek haza Romániába. Elég fáradt vagyok, biztos látszik is rajtam. Szerettem volna még elmesélni pár sztorit. Hát az egyik érdekes történet az a reptéren volt. A bejárat előtt mindenütt egyenruhás katonák álltak, tehát ne gondoljátok azt, hogy én értettem félre, hogy határőrök vagy ilyesmi, vagy reptéri munkások, hanem rendesen terepszínű ruhás katonák, és mindenkinek ellenőrizték a repjegyét. Én először online check-ineltem, de nem volt nyomtatom, úgyhogy nem tudtam kinyomtatni a repjegyemet, és nem küldtem el magamnak e-mailben sem. Úgyhogy kicsit bajba voltam, próbáltam improvizálni, hogy megmutatom nekik a telefon naptárában a bejegyzést, hogy mikor is van a repülőúton, mert ott megjelent a booking reference is, a reptéri foglalásnak a kódja. Nézegették is, és már szinte beengedtek, de aztán odaírtak egy másik katonát, aki megnézte és mondta, nem, ez nem jó. Keressen, megmondom, hogy nem megy a wifi. 3 wifi-je volt a reptérnek, és egyik sem működött. És ez nem csak a bejárat előtt, hanem miután bementem később, tehát végül sikerült bejutnom. Miután bementem később, azután sem. Tehát sehogy sem tudtam volna megkeresni azt a foglalást, amihez az internetre lett volna szükség, hogy belépjem. Úgyhogy az egyik katona hívott egy reptéri munkást, akivel elküldtek, ez az Air India fülkéje. Szia, mondtam, hogy én nem az Air Indiával repülök, hanem az Emirates-el. Semmiképp sem akarták elhinni, meg nem tudom igazán, mit akartak az Air Indiával, de elküldtek oda. Persze ott mondták, hogy nem tudnak segíteni, viszont az volt a szerencsém, hogy hirtelen láttam valakinek egy privát wifi-t, amit nem védett le jelszóval, és így sikerült arra gyorsan rácsatlakoznom, be tudtam lépni az Emirates oldalára, és megtaláltam a foglalást, tehát minden rendben volt. Csináltam előtte még biztos egy screenshotot is, hogy legyen egy fotó is a foglalásról, és megyek vissza a katonához, mutatom neki, hogy na itt a foglalás, aztán akkor nagyon felhúztak, azt mondja, hogy how did you get this? Hogy honnan van ez? Ott adták nekem az Air Indiától? Mondom, nem, azok nem tudtak segíteni. És nézett így rá, mint hogyha nem tudom, valamit sumákoltam volna, vagy nem is tudom, mivel akartam volna átverni. Úgyhogy elvette a telefont, kivette a kezemből, ezzel még jobban felhúzott, és elkezdett össze-vissza klikkelgetni, elkezdett össze-vissza piszkálni a telefonomon, hogy lássa, hogy tényleg valós a bejegyzés, vagy nem tudom mit akart, mert kérdezte, hogy honnan van ez, hát mondom, beléptem az Emirates oldalára, ez a foglalásom van. És nem akarta semmiképp se elhívni, és nem akart beengedni a reptérre. Ilyet nem lőttem, mondom, komolyan nem engednek be a reptérre repjegy nélkül. Gépfegyverekkel, meg ilyen, nem tudom milyen pisztolyokkal, meg ilyenekkel álltak ott a reptér előtt. Jó, elég kemény a biztonsági előírás, de akkor is valahogy ezt meg kellene oldani. Végül mondtam neki, hogy de nézze meg, ez az én nevem, ott van a foglalásban, nézze meg a járatnak a számát, csak tudja, hogy milyen járatok vannak, hogyha már annyira ellenőrizni akarja, nézze meg az indulási időpontot, de csak nem akart elérni. Aztán annyit piszkálgatott össze-vissza, hogy az összes applikációt, ami meg volt nyitva, már szinte végignézte. Már a Facebookon volt. Nem akartam neki szólni, esetleg olvassa el a verseimet, hogyha már annyira akarja, hogy valamelyik elbeszélésemet, hogyha nagyon unatkozik. És elment az internet is közben, tehát ráklikkel, és akkor azt mondja, mi ez? Hát mondom, most már nem megy az internet, az a privát wifi, amire rákapcsolódtam, az már nem volt meg. Mutatom neki, de van egy képem is róla, hogy nem csináltam egy screenshotot, azt végül elfogadta, végül átengedett, de még akkor is nagyon csóválta a fejét, nem tudom, mit gondolt, hogy ki vagyok, hogy miért akarok bemenni, vagy nem tudom, tehát rengeteg reptéren voltam már, de ilyet még nem láttam, hogy ilyesmi történjen. Az utolsó napon történt, pont mielőtt még eljöttem volna. Meghívott a kolléganőm egy Lakshmi, hát nem istentisztelet, de valami hasonló, tehát egy ünnepségre. Lakshmi, pénz és a jólét istene a hinduknál. Megérkeztünk a szülei házába, és
különböző feliratok voltak már a tornác előtt, és hogy bementünk, egy állványra volt feltéve maga a Lakshmi szobra, és körülötte mindenféle fűszerek és gyümölcsök voltak, amikkel adóznak a pénzistenének. Ott volt az egész család, tehát a kollégámnak a szülei, akkor a lánya a kollégámnak, akkor még a testvérei, tehát teljes családi összejövetel volt ebből az alkalomból, és letérdeltek a bálvány előtt, párszor meghajoltak és elmurmoltak valami imaszerűséget. Mindezt azért csinálják, tehát Lakshmihoz azért imádkoznak, mert az pénzt fog hozni, tehát az lenne a lényege ennek az egésznek. Útközben, amíg mentünk az Isten tisztelet felé, láttam még egy hatalmas, kb. Jó 20 méteres majomszobrot, nem tudtam, hogy mi lehet az, és megkérdeztem a kollégámat, hogy ez micsoda. Mondta, hogy ez is szintén egy isten, egy hatalmas majomisten, amelyiknek van egy külön története. Vishnu egy főistenség volt, és neki volt két fia. Az egyik Krishna, a második pedig Rama. Most Rama száműzve volt valamilyen oknál fogva, erre már nem emlékezett ő sem, az erdőbe, és az erdőbe ott elvett valakit feleségül, egyetlen egy felesége volt, még a hindu vallásban csak egy felesége lehet, tehát ne keverjük össze a muszlimmal, ahol több feleség is lehet egy férfinak, és az történt, hogy ennek a Rama istennek elrabolták a feleségét a démonok. És az egyik fő démon elvitte a feleségét Sri Lankára. És ez a hatalmas nagy majom istenség volt az, aki segítségre sietett Rámának, összetoborozta az összes majmot az erdőből, és építettek egy hatalmas hidat Indiától Sri Lankáig. Állítólag a híd még most is megvan, de hát ezt mindenkinek a fantáziára bízom, hogy mennyire kell ezt elhinni. És ott átkelt ez a hatalmas majom istenség az egész majom sereggel, és legyőzték a démonokat, visszaszerezték Rama feleségét. És ezek után lett ez a majom, így vált ez a majom, aki segítségre sietett Ramának, ő is egy istenné, ő pedig az erő istene. Tehát ezt a 20-30 méteres szobrot, amit én láttam, azt úgy képzeljék el, hogy ez a majom, ez hatalmas muszklikkal rendelkezik, tehát ő az erő istene. És azt mesélték a kollégám, hogy bizonyos edzőtermekben is van, ahol ki van állítva a majom, tehát úgy képzeljétek el, most egy kicsit viccesre fogom a dolgot, hogy Európában ugye szteroidokat szednek az emberek, itt pedig inkább a majomistenséghez imádkoznak, hogy nagyobbak legyenek az izmaik. Tehát ez lenne a sztori. Még egy érdekesség a másik fiáról Vishnunak. A másik fia az Krishna, és ez a Krishna, ez egy nőcsávász volt, tehát ő, hogyha bármilyen szép nőt meglát, akkor egyből beleszeret. Tehát a hindu vallás szerint Krishnának 16 000 barátnője van. Peterden még van kb. Olyan 4 óra határig, Bihar keresztesig. Az lesz igazából a rossz etap, ugyanis kb. 1 óra alatt teszünk meg olyan 10 kilométert. Jönnek a határőrök átvizsgálni az egész vonatot, aztán mozdonyt is cserélünk, mivel csak a határig húzhatja a magyar mozdony, utána a románra cserélnek. Úgyhogy van egy csomó időveszteség ezen a szakaszon. Most pedig nézzünk meg egy videót, hogyan készül a kedvenc italom, és sosem ittam ilyet Indián kívül.
a cukornád szörp. Tehát úgy képzeljük el, hogy a hűtőben rengeteg cukornádat tartanak, akik ezt készítik, és ezen a különleges gépen, amit mindjárt látni fogunk, ezen szűrjük le a levét. Különböző ízesítésekkel lehet tálalni. Én általában gyömbérrel kértem, de lehet mentával vagy zöld citrommal, tehát lime-mal. Mindegyik nagyon ízletes. You want straw? Straw? One in the pipe.